Jaj, nem jó kalapácsot hoztam. Ez gyermetekre. Speciális kerékleszerelési technikát fogok kialakítani és megmutatni. Elom a szávozítva a keréksorok. Úgy gyengere, de még nagyon jó. A kereket a helyén hozom a vízzel. Körbe játszok a beteket. Javadóhánt mondjuk, hiperban dolgozóra szeretnék. Akár abba is hagyhatod. Másik oldalon némi olajkeverékkel meglazítottam. Aranyos kis hátvakaró lesz. Kimondott a idegen. Kicsit megvakarjuk a hátát, ne fitessen. Na ne hajtsa! Csodálatosan megcsillogósítottuk, és most el kéne törni a levél, ami biztosítja, hogy ne essen le csavarak nélkül sem a kerék. Jó, gondolom nem üzném ki a saját fogalat. Történt valami beterepedése. Ilyen. Igen, és vele is szeretek a kereket. És van. Még moha is örök ki. Ez a kis reve volt a honcut. Vannak benne érdekességek valószínű. Ez itt megbírja fogni kőkeményen. Nem ezt megpucolom. Na így megkotorja az ember. Akkor majdnem biztos, hogy fölmegy, de még. És meg is gondolom. Meg itt is megpucoljuk. Ezt a részt egy gondolat zsírral, ha így megkenem, akkor nagyon ki fogok baszni magammal, mert ezt a csodálatos élményt, ezt a csodálatos élményt és fosztom magam tőle, hogy leverjem a kereket. Alcsíki termőtalaj, bár agyag van ott is, ahogy elnézem. Nem sikerült úgy lemosni kultúráltan, hogy a kerék itt a helyén maradott. Van egy kis probléma. Így láthatjuk. Köszönöm. Még vannak gondok. Mindjárt lemegyünk a gödörbe és megnézzük onnan is. Nagyon jó az a gumiszőnyeg, megvédte 10 évig az autót, csak az a baj, hogy 18 éves.
szeretném hegeszteni, az úgy fog égni, mint a rejsztánk. Még nem süt eszembe, hogy még mi szokott úgy égni. Valami nagyon, mint egy csűr, szénnel van megrakva. Széna is van, semmi gond. Itt is vannak gondok, problémák. Itt is egy szeret falat autó. Jó, hát itt vannak problémák. Hát kezd kialakulni a metálszín. Úgy értem, hogy fém, és nem a ez a rész ez. Javításra szorul, újjáépítésre. Nos, a kor meg az évek megtették a magukét. Emelési csomópont egy kicsit meg van purcanva, röviden gatya. Itt is főleg a műanyag tartja, és némi termőföld benne. Szögvége nyúlvány, még talán megcsinálja, bétakarja a javítóhív. Igen, nem izgalmas. Fölül belekövessek a kamerába, ezt látszani fog. Igen, kis fényt, és ez itt. Ez itt. Jó van, szeretlek én is. Ez itt padlószőnyeg. Ez a padló szigetelő szőnyeg már. Az igazi mokéta padlószőnyeg az e fölött van, csak be tudok nyúlni a küzdőtérbe. Egyszer. Van még némi termőföld itt is. Itt is van valami huncutság. Nem tudom. Küszöb, eddig. Felpusztult, alsó küszöb, ahogy mondanám. Föl lett ültetve az autó valamikor valahogy. A többi része itt még valahogy elmegy. A sarat letakarítom, meg visszahajtom a berogyasztott alsó küszöböt. Ami még, ez a csomópont is itt elmegy, ez nagyon érdekes itt. Jó. Ebből azok valami fogorvosi darabok. Ajaj, itten gondok vannak. Az első futóművet tartja, meg kéne javítani. Igen. Ez a küszöb ott is van a termőföld alatt. Ajaj, ajaj. Kaszni zároluk volt, talán menthető, ez is. Hiszem, itt van a tiszta sár. Igen, itt is látszik a padlószőnyeg. Igen, íme.